Hölgyeim és uraim, köszönöm szépen a türelmüket, és engedjék meg, hogy megköszönjem önök által, önök révén mindazoknak, akik részt vettek a választáson, és külön köszönetet mondjak azoknak, akik rámadták a voksukat. Nem voltunk és nem voltam könnyű helyzetben, nagyon komoly volt az ellenszél, nem voltak olyanok a feltételek, mint ahogyan én számítottam ilyen feltételekre. Sokszor olyannal kellett megküzdenünk, amelyre abszolút nem számítottunk, tehát meghívást kaptam például különböző beszélgetésekre, különböző interjúkra, utolsó pillanatban valamilyen ok miatt egyszerűen ezt lemondták, hogy éppen én nem fértem be abba a csapatba, amelyik nyilvánosan vitázott, de ettől függetlenül én nagyon nagy sikernek tartom azt, hogy ennek az ellenszínnek az ellenére, annak az ellenére, hogy a másik pártnak a vezetője és a vezetősége úgy döntött, hogy más támogat, ennek ellenére elértük az 5%-os küszöböt, meghaladtuk az 5%-os küszöböt, amely lélektani határ. És én nagyon fontosnak tartom azt, és továbbra is azt az egyik legfontosabb kérdésnek tartom, hogy én a közösséget kívánom képviselni. Nagyon köszönöm a Magyar Közösség Pártjának a segítségét és támogatását, de engedjék meg, hogy megköszönjem, sem azok, a többi más tisztelt vezetnek. Azoknak a fiataloknak a támogatását, akik kreatív ötleteikkel és konkrét munkájukkal hozzájárultak ahhoz, hogy az ellenszél ellenére is sikerül az 5%-os küszöböt, igaz, hogy csak éppen, hogy de megugranunk. Kicsit én is tartottam a végén, hogy hát nem következik be az, ami bekövetkezett máskor, de hál' Istennek nem következett be. Ez egy nagyon fontos dolog, és én amit eddig mondtam, továbbra is fontosnak tartom, és hát ez az időszak rengeteget adott nekem. A mai nap nekem egy ajándék, mert nem csak az a születésnapom van, és ilyen szép napon van a születésnapom, hanem annak ellenére, ami történt és ahogy történt, amikor ha egyértelmű lett volna a támogatás például a másik párt részéről és a vezetőik részéről, akkor szerintem most sokkal komolyabban tehetnénk le az asztalra azt, hogy mit szeretnénk és hogyan. Most is le fogjuk tenni természetesen, de most nem jöttünk ajánlattal, meg kell várnunk, hogy a második körbe jutott magát demokratának nevezett jelölt, mivel jön, mert látjuk, hogy ki van a harmadik helyen, ki van a negyedik helyen, én az 5. helyen vagyok, az engem nem vigasztal, hogy kit előztem meg, mert nem azért indultam, hogy valakit megelőzzek. Én azért indultam, hogy jó ügyet szolgáljam, a közösség ügyet szolgáljam, és azt hiszem, hogy ez a kezdet jó, ez lehetőséget nyújt arra, hogy megtaláljuk az egymáshoz vezető utat, hogy ne azt keressük, ami szétválaszt bennünket, hanem olyan megoldásokat találjuk, amelyek a közösségnek, nem egy pártnak, nem egy csoportnak, nem egy valakinek, hanem a közösségnek fontos. Ehhez éreztem és érdem a támogatást. Tehát ott, ahol megfordultam, ott beszéltem az emberekkel. Ezek az emberek azt mondják, hogy üljetek le, beszéljetek egymással. És addig beszéljetek, amíg nem tudtok közös nevezőre jutni fontos kérdésekben. Nem pártokat kell összemosni, nem pártokat kell összegrundolni, hanem fontos megmérettetéseknél úgy kell bölcsen viselkedni, és úgy kell a szavazatokat és a szavazókat támogatását megszerezni, hogy ez a közösségnek fontos legyen. Tehát jön a következő választás, az európai parlamenti választás, jönnek a helyi választások, mind-mind külön fontos megmérettetés, de számomra engedhessék meg, hogy az egyik legfontosabb az legyen, hogy a következő parlamenti választáson lehetőleg egyetlen egy szavazat sem vesszen kárba, és úgy legyen felhasználva, hogy a felvidéki magyar közösség tagjai örüljenek és elmondhassák, hogy végre megtaláltátok egymáshoz az utat, és az egymáshoz vezető út, ez nem egy pártban, nem egy közösben, hanem különböző módozatai vannak, akár egy koalícióban, akár az együttműködés különböző formáiban. Tehát én ezt a támogatást, ezt a segítséget, az emberekkel való kapcsolatot erre szeretném felhasználni a következő időszakban, és nagyon remélem, hogy ez a támogatás a továbbiakban nem csak hogy meg lesz, hanem erősödni is fog.